A régi reumatológia épületébe költözik a járási hivatal. 23 serleget osztottak ki a 2019-es eredmények alapján. Közösségi programot szervezett a Sinosz helyi szervezete. Ózdi Krónika, a stúdióban Tóth Alexandra. A város aktuális hírei következnek az Ózdi Városi Televízióban. Jó estét kívánok! Megkezdődött a régi reumatológia épületének felújítása. Hamarosan ott folytatják működésüket a járási hivatal osztályai, valamint a kormányhivatal szervei is. A több mint 1 milliárd forintból megvalósuló beruházás keretein belül megváltozik az ingatlan teljes belső szerkezete, és parkolót is létesítenek. A tervek szerint tavasszal már ott intézhetik a különféle ügyeket az ózdiak. Hosszú évek óta üresen áll a régi reumatológiai épülete a Lomb utcában, a város egyik legforgalmasabb területén. Hamarosan azonban új funkciót kap az ingatlan, a felújítás jelenleg is zajlik. Ma délelőtt Rész Gábor országgyűlési képviselő a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei kormányhivatal kormánymegbízottjának, valamint az Ózdi járási hivatal vezetőjének társaságában jelentette be, hogy a jövőben a járási hivatal osztályai, valamint a kormányhivatal szervei működnek majd itt. A kormány a közigazgatás fejlesztés részeként is támogatja Ózdot és az ózdiakat, és az ózdiak mellé állt ebben a fejlesztésben is, hiszen ez a bruttó 1 milliárd 96 millió forint gyakorlatilag nagyon nagy részt, 90%-ban kormányzati forrásból, kisebb részben Európai Uniós forrásból kerül megvalósításra. A munka már elkezdődött, tehát itt egy folyamatban lévő, a napokban elkezdődött beruházásról van szó. Eddig 6 telephelyen folyt a munka, ezek költöznek most össze egy épületbe. Így a járási hivatal és a kormányhivatal szervei, a népegészségügyi osztály kirendeltsége, a pártfogó felügyelet, valamint a társadalombiztosítási, illetve földhivatali osztály egyaránt itt működik majd. Az ózdiak és térségbeliek egy helyen tudnak elintézni minden ügyet. Rész Gábor úgy fogalmazott, a fejlesztés sokkal többet jelent az itt élők számára, mint egy egykori kórházi szárny megújulását. Nagyon fontos, hogy a hivatali dolgozók maguk is komfortosan érezzék magukat ebben az intézményben. Nagyon fontos, hogy együtt legyenek mindazok, akik egy ügyet szolgálnak az itt élők hivatalügy intézésének és annak komfort fokozatának javítását. És nagyon fontos az is, hogy az itt élők pedig azt érezzék, hogy nem kell messzire utazzanak, ha bármi problémás ügyük van, amely hivatali engedélyezési eljárás, vagy pedig a családjukat érintő személyes hivatali ügy megoldását jelenti. Akkor itt Ózdon bízást fordulhatnak a kiválóan felkészült szakdolgozókhoz. A járási hivatal hamarosan nyugdíjba vonuló vezetője szerint eddig komoly feladatot jelentett, hogy több telephelyet kellett összefogni. Az egykori reumatológia épülete viszont olyan környezetet biztosít, ahol a dolgozók is jól érzik majd magukat, és az ügyfelek is elégedettek lesznek. Úgy van kialakítva maga a rendszer, hogy a belső kommunikáció, a kisebb közösségi terek, a különböző ügyfél kommunikációs terek, ezek mind lehetőséget adnak arra, hogy mind az ügyfelek, mind pedig a kollégák a mindennapokban úgy jöjjenek be, hogy ne legyenek feszültek, mert a környezet egyébként arra alkalmas, hogy egy kiegyensúlyozott ember, kiegyensúlyozott és jól megszervezett munkahelyen dolgozzék. A beruházás tehát már folyamatban van, jelenleg is zajlanak a munkálatok a Lomb utcai épületben. A teljes belső felújítás és átalakítás, valamint a parkoló kialakítása várhatóan fél évet vesz igénybe. A tervek szerint tavasszal már az új környezetben intézhetik ügyeiket a helyiek. Megtartották a városi sportgálát, amelyen 2019 legjobb sportolóit értékelték. Az olvasó Adorjá Lajos termében megrendezett ünnepségen a vírushelyzet miatt csupán a nyertesek és a díjátadók lehettek jelen. Ózd sportéletének színességét mutatja, hogy 12 kategóriában összesen 23 serleget osztottak ki a 10 tagú kuratórium döntését követően. Ismét Ózd legjobb sportolóival telt meg az olvasó Adorján Lajos terme, ugyanis most tartották meg a városi sportgálát.
Az eredeti tervek szerint márciusban adták volna át a tavaly évre megítélt serlegeket, ám a vírus ebbe is beleszólt. A járványhelyzet azóta is fennáll, így szigorú óvintézkedések mellett csupán a díjazottak lehettek jelen. Köszöntőt Farkas Péter Barnabás alpolgármester mondott. A sport egy rendkívül összetett műfaj. Kell egy szorgalmas, szenvedélyesen mozogni vágyó sportoló, aki szabadidejének jelentős részét tölti önmaga fejlesztésével, jobb átételével. A 10-tagú kuratórium 12 kategóriában 23 serleget ítélt oda. A diákolimpiai pontok alapján 2019-ben az Újváros téri lett a legsportosabb általános iskola, míg a középfokú intézményeknél a Széchenyi István katolikus technikum és gimnázium nyert. A jó tanuló, jó sportoló általános iskolások közül hárman kaptak elismerést. Cene Réka és Molnár Noémi az Új Tériben koptatták a padot, míg Lakatos Krisztián a Csillagfürt egymit erősíti. A középiskolások hasonló kategóriájában két szixis diák, Zákányi Panna és Horváth Fanni vehetett át serleget. Az utánpótlást tekintve Kovács Lászlót, az Olmos DKC játékosát, és Gyöngyösi Biankát, az Ózdi úszóklub versenyzőjét tüntették ki. Én nemrég igazoltam vissza a városba, így nekem ez külön öröm, hogy még így is megkaphattam, és az edzőim segítettek ehhez. A csapatok közül három egységet ismertek el. Az Ózdi Kerékpáros Egyesület párosát, vagyis Kovács Istvánt és Frőlik Tamást, az Olmos DKC serdülő együttesét, illetve az Újváros téri általános iskola 4. korcsoportos lánytornászait. A felnőttek közül hárman kaptak jutalmat, Nyeste Balázs az Olmos DKC átlövője, Molnár Csaba az Ózdi Teknős Futóklub versenyzője, és Kovács István az Ózdi Kerékpáros Egyesület bringása. Díjazták a legjobb edzőket is. Idén Ivádi Csaba az OKC és Pintér László a Meteor Lövés Klub trénere vette át a díjat. A legjobb fogyatékkal élő sportoló a szintén meteoros Kulcsár József lett, míg az Ózdváros sportjáért életmű díjat Barak Viktor érdemelte ki, aki testnevelőként kezdte, és évtizedek óta azt ritmizezik. Hála Istennek még bírok játszani, játszok a csapatba, az MB, vagy csak megyei csapatba, MB3-ba is játszottam a tavaly még. Most utolsó meccset megnyertük, amit én is hozzáadottam tűzni valamennyit, mert három meccset nyertem, meg egy párost. Külön díjat három esetben szavazott meg a grémium. A díjazottak között volt az Ózdi Teknőc Futóklub, Bódis Tamás ultrafutó és Vámos Petra válogatott kézilabdázó is. A média díjat Ekeeszter, a Bojki Tamás általános iskola pedagógusa, a Beszterce KK Bojki edzője kapta meg. A díjazottaknak Janicsak Dávid polgármester gratulált. Én a sportolók előtt nem tudok más tenni, mint főt hajtani, és gratulálni mindenkinek ehhez a nagyszerű teljesítményhez, és azt kívánom, hogy legyenek a jövőben is ilyen eredményesek, találják meg a számításokat. A tervek szerint a következő esztendőben, ha a járvány addigra lecsillapodik, már a szokásos rendben tartják meg a 2020-as évet magába foglaló rendezvényt. Recsegő, nyikorgó hangra riadhattak fel ma éjszaka a Vasvár út 125-ös számú épület lakói. Éjfél után nem sokkal, ugyanis egy fa dőlt ki a régi békeszálló, illetve a mellette található ingatlan közötti területen. A környék néptelen volt, így személysérülés nem történt, és anyagi kár sem keletkezett. Szerkesztőségünk utána járt, hogy a helyszín kinek az illetékességi területéhez tartozik, ám adásunkig ezt nem sikerült kideríteni. Így egyelőre kérdéses, hogy mi lesz a kidőlt fa sorsa. Közösségi programot szervezett a Sinosz helyi szervezete a civilházban az idősek napja alkalmából. Az eseményen a kulturális blokk után a masszázs és a gyógyteák világába kalauzolták el a megjelenteket. Nagy szerepet kapott a közös beszélgetés és az emlékek felidézése is. Emellett számos nyeremény is gazdára talált a tombola sorsolás során. A Siketek és Nagyothallók Országos Szövetségének tagjaival és más érdeklődőkkel telt meg a civilház nagy terme, ugyanis közösségi programot szerveztek az idősek napja alkalmából. Kovács Tibor, a helyi szervezet elnöke elmondta, hogy folyamatosan igény mutatkozik a hasonló rendezvényekre. Már elég régóta csináljuk ezt a programot, minden évben be szoktuk tartani, hát az idősek napján arról szól, hogy az idősek szeretnének kikapcsolódni, elbeszélhetni a múlt évekről, és akkor beszélhetni, és utána jön egy kis tárc,
szavanahonlás és hihamcsavonlás. A megnyitót követően kulturális produkciók következtek, versek és jelnyelvi bemutató volt soron. Az érdeklődőket ezután a masszázs és a gyógyteák világába kalauzolták el. Most ez egy olyan különleges alkalom, ahol ugye a nyugdíjasokat ünnepeljük, és ezen belül most mi hoztunk egy kis ilyen meglepetést, hát azt mondom rendezvény, amiben a természetes tejákat, gyógynövényeket, alternatív gyógyászatot szeretnénk röviden ismertetni. A program ebben az esztendőben sem jöhetett volna létre városunk önkormányzatának támogatása nélkül. Angyal Béla területi képviselő szerint szükség van a hasonló alkalmakra. Ezek a rendezvények, ezek az egyesületek sok embert megmozgatnak, összetartanak, motiválják őket az irányába, hogy az együttlét, ezek a rendezvények, ezek nagyon fontosak. Úgyhogy különösen, tehát a Sinosz Ózdi szervezete, ez egy nagyon megható, nagyon összetartó csapat, mindig szeretettel jövünk. A rendezvényen nagy szerepet kapott a közös beszélgetés és a múlt idézés. Emellett számos nyeremény talált gazdára a tombola húzás során. A tervek szerint a jövőben is folytatni szeretnék a programot, hogy kikapcsolódási lehetőséget biztosítsanak a tagoknak. Nem sikerült megtörnie a hazai rossz szériát a Salgóz Teke klub játékosainak. A miénk a szolnoki MÁV SL csapatát látták vendégül a Városi Stadion Teke csarnokában. Az Ózdiak jól kezdték az összecsapást, de a vendégek is tartották magukat. A két társaság szinte végig fej-fej mellett haladt, és a végelszámolásban minden fának jelentősége volt. A találkozó végén a tiszapartiak örülhettek, ugyanis 5-3-ra felülmúlták a hazaiakat, és elvitték a bajnoki pontokat. A mérkőzés után az Ózdiak a tabella negyedik helyéről várják a folytatást. Elvitte a bajnoki pontokat a Hevesi Ese a Lóczi Dése otthonából a női NB2 északkeleti csoportjában. A vendégek a találkozó első periódusában olyan előnyre tettek szert, hogy az ózdi lányok csak zárkózni tudtak, de nem forgott veszélyben a hevesiek győzelme. A vereséget követően a mieink a tabella utolsó helyéről várják a következő összecsapást. Nem indult jól a Lóczi Dése soron következő mérkőzése a Marosi István Városi Sportcsarnokban. A mieink a Hevesi Ese csapatát látták vendégül a női NB2 északkeleti csoportjának negyedik fordulójában. A vendégek meg tudták lepni a hazaiakat, így hamar a felzárkózás vált központi feladattá Lócis lányok számára. Az első félidő végét jelző sípszó pillanatában 14-23-as Hevesi vezetés állt az eredményjelzőn. A második játék részben becsülettel küzdöttek a szinte csere lehetőség nélküli hazaiak, ám nem forgott veszélyben az idegenbeli szereplők győzelme. Végeredmény Lóczi Dése, Hevesi Ese 32-45. A 60 percből 40 percet egyenlő partneré voltunk az ellenfélnek, az elejét nagyon elengedtük, ez most már a negyedik mérkőzés, amin ilyen 8-1-es szériát tudunk csinálni, folyamatosan nekünk meg kell menni az eredmény után, és ugye a végén itt meg már kinyílt az olló, mert lehetett látni azt, hogy már nincsen hitalgyott a bizalom, és ez lett ennek az eredménynek az oka. A vendégek számára nagyon fontos volt ez a győzelem, ugyanis az első fordulókban nem jött ki jól nekik a lépés. Edzőjük emellett örömét fejezte ki, ugyanis a fiataloknak is lehetőséget tudott biztosítani. Nem számítottam én sem arra sem, hogy az Ózd mi szerencsénkre nagyon indisponáltan játszott, tehát úgy kezdte a mérkőzést, hogy talán az első 13-14 akciónk mindegyik góllal végződött. Nem ez volt ránk jellemző mostani időszakban, elég kevés gólt lőttünk, de tudtunk élni az Ózdiak hibáival, és úgy gondolom azt az 1/4 órát végig tudtuk vinni a mérkőzésen, ami számomra örömteli, hogy tudtam a fiatalokat, a 15-16-17 éveseket játszatni. Mi ezt az utat követjük, ezt szeretnénk a későbbiekben is. A vereség után a Lócis lányok a tabella utolsó helyére csúsztak vissza. A következő fordulóban Borsodi rangadó következik, ugyanis Kazincbarciken próbálnak majd javítani Barta Zsolt tanítványai. Óriási csatában egy góllal győzött az Olmózdi KC NB1-bés férfi kézilabda csapata a keleti csoport negyedik fordulójában. A piros-kékek a vecsés vendégeként az ülői sportcsarnokból hozták el a két bajnoki pontot. A 24-23-as sikernek köszönhetően ezzel sorozatban a második mérkőzését nyerte meg a csapat. A mieink végiguralták a találkozót, a végén mégis feszült hajrában jött össze az egygólos siker. A győzelemnek köszönhetően a piros-kékek a tabella második helyéről várják a folytatást. A következő körben az Ózdiak a Marosi István Városi Sportcsarnokban fogadják majd
az Optimum Solar Békési FKC gárdáját október 17-én szombaton este 6 órától. Híradónk végén nézzük meg a legfontosabbakat még egyszer röviden. Megkezdődött a régi reumatológia épületének felújítása. Hamarosan ott folytatják működésüket a járási hivatal osztályai, valamint a kormányhivatal szervei is. A beruházás több mint 1 milliárd forintból valósul meg. Megtartották a 2020. évi városi sportgálát. Ózd sportéletének színességét mutatja, hogy 12 kategóriában összesen 23 serleget osztottak ki a 10 tagú kuratórium döntését követően. Közösségi programot szervezett a Sinosz helyi szervezete a Civilházban az idősek napja alkalmából. Az eseményen a kulturális blokk után a masszázs és a gyógyteák világába kalauzolták el a megjelenteket. Elvitte a bajnoki pontokat a Hevesi Ese a Lóczi Dése otthonából. A vendégek a találkozó első perceiben elhúztak, így nem forgott veszélyben győzelmük. A Mieink a tabella utolsó helyéről várják a folytatást. Végül nézzük, milyen időjárásra számíthatunk holnap. Kedden mediterrán ciklon okoz szeles, csapadékos időt, többfelé jelentős mennyiségű eső hullhat. A szél egyre többfelé nyugatira, északnyugatira fordul, erős és sokfelé viharos lökések kísérhetik. Mindössze 7 és 14 fok között alakul a csúcsfőmérséklet, hajnalban 11 fokig kúszik fel a hőmérő higanyszála. Ezek voltak Ózd legfontosabb hírei. A krónika ismétlését az esti műsor után, valamint 11 órakor és a szokott időpontokban láthatják újra. Most Háttér című műsorunkat ajánlom figyelmükbe. Bukovinszki Zsolt vendége lesz Rizs Gábor országgyűlési képviselő, valamint Janicsak Dávid polgármester is. A téma az ABB helyére érkező új gyár betelepülése lesz. Emellett még a város életét befolyásoló egyéb aktuális ügyekről is szó esik. Friss helyi hírekkel holnap ugyanebben az időben jelentkezünk. Nyugodt estét kívánok, viszontlátásra!